Sokszor kérdezik tőlem, hogy mi a kedvenc, ez kedvenc, az kedvenc könyvem, kedvenc kosárlabdázóm, és kosárlabdázónál is sokszor szoktam gondolni Allen Iversonra, akár Shaquille O'Nealra, de még LeBron Jamesre is, de igazán mindig Michael Jordanhez jutok vissza. Ugyanígy van az autóknál, amikor kérdezik, hogy mi a kedvenc autót, mi a kedvenc autóm, hát én szeretem még a Volkswagen Multivent is, meg a Kombi Passatot is, de persze a Ferrari eszembe jut, de a végeredmény az mindig ez. Ebben az autóban megvan minden, amit én szeretek. A mérnöki munka, a történelem, a versenymúlt, az ügyes megoldások és az élni akarás. Ugyanis ez nem egy nyerő szériának indult a farmotorjával, a hátsó nehezékével, a rossz úttartásával, de azt mondták, hogy megmutatjuk, meg lehet csinálni, megmutatjuk, és ez a kitartás végig benne volt. És jön a kérdés, hogy miért pont a 996-os, az úgynevezett tükörtojás lámpás Porsche a kedvencem. Igazság szerint nem ez a kedvencem, ez a 996-os egyrészt a legolcsóbb modell, most is, hogyha megnézzük a Porsche-t, mert az utána jövők már azért drágák, mert újak, a mögötte jövők pedig azért drágák, mert régiek, vicces módon, ez meg itt valahogy az alsó mínuszpontja ennek a görbének. És amikor egy Porsche rendezvényen, egy Panamera rendezvényen kérdeztem ott az egyik mérnököt, hogy neki melyik a kedvence, ő is azt mondta, hogy a 996-os, és én is így néztem rá, hogy miért pont a 996-os? Pont ez, aminek alacsony az ára, azt mondta, hogy azért, mert alacsony az ára, mert az emberek a külső alapján határozzák meg az árat, pedig ez egy nagyon jó autó, mert ez is egy 911-es, és ez is egy ugyanolyan jó, mint a többi, és akkor én jöttem a kukacoskodó újságíró, tudjátok, amikor mi mindig okosabbnak gondoljuk magunkat, mint mindenki, akkor mondtam, de hát a motorral is voltak problémák. Azt mondta, igen, voltak a motorral problémák, de már mindenre van megoldás, és akkor is ez a belépő szint, ha lehet ezt mondani a 911-es világba. Most ezt szeretném nektek megmutatni, hogy miért jó autó ez, és miért szeretjük a 996-ost. Ez egy teljesen új koncepció volt. Ez volt az első vízhűtéses motoros 911-es, és az előbb modellből semmit nem hozott át, csak a futómű szerkezeti részeit. Ez nem azt jelenti, hogy ugyanaz a futóműve, hanem ugyanolyan felépítésű, tehát elől megferzonos, hátul pedig lengőkaros független felfüggesztése van. Szerkezetileg megegyezik, de ezen is módosítottak. Minden más teljesen megváltozott. Más a műszerfal belseje, a motor, mint mondtam, más váltókat is használnak, illetve egy váltó ugyanaz, de az is módosított áttételű. Ami ebben az autóban nem volt kedvenc, és a műszaki megoldások ellenére nem volt kedvenc, ez a Litronic lámpa. És itt vissza kell kicsit kanyarodjak a formatervhez, ami Pinky Lai, vagy Lai, ahogy mondják, ott, ahol ő lakik, mert ez egy hongkongi tervező, és hogy más nem mondjak, ugyanez a tervező csinálta a BMW E36-ost, ahol a legnagyobb kritika miérte? A lámpa miatt, mert egy fedél alá hozta a 4 fényszórót, illetve hát a 2-2 fényszórót. A csávó nem tudott normális lámpát csinálni, már olyat, ami tetszik az embereknek, ezért itt megcsinálta itt is ezt a tükörtojást. Azért hívták ezt tükörtojásnak, mert a facelift előtti modellnek, meg a korábban megjelent 986-os Voxster sorozatnak ez sárga volt az indexe, és tényleg úgy nézett ki, mint egy elfuserált tükörtojás. Egyébként pedig Litronicnak nevezett lámpatest nagyon korszerűnek volt tekinthető, és tulajdonképpen most is. Integrált benne az első generációs Xenon, integrált benne a távfény, a ködlámpa,
illetve az irányjelző, plusz még a mosó is bele van építve. Tehát ez egy nagyon komplex lámpatest, nagyon jó volt műszakilag, csak ezt a formát, ezt nem találta el. A Porsche eléggé bajba volt, mikor 91-92 környékén kezdte a Boxster tervezni, és a Boxsternek az egyik célja az volt, hogy egy olyan élvezhető modellt adjanak át az embereknek, ami elérhető áru, de azért Porsche jellegű, tehát egy jó, egy sportos, egy jól vezethető és egy klassz roadster. Együtt kezdték ezzel az autóval a tervezést, ez 2 évvel később, vagy 1 évvel később 97-ben jelent meg, 96-ban pedig a Boxster jelent meg, és soha előtte nem volt ekkora darabszámban gyártott Porsche. És erre nem is volt felkészülve a gyár, és tudjátok, hogy kit kért meg segíteni? Például a blokköntvény nem tervezésében, hanem a gyártás technológiára, a Toyotát. Ez egy vicces dolog, de benne van a Porsche könyvben is, mert a Toyota tudta azt a sorozatgyártási technológiát, ami a Porsche-nak nem volt meg. Persze nem azt kérdezték meg, hogy hogyan fúrják a főtengelyt, vagy hogyan csapágyazzák, vagy hogy álljon a szívószelep a hengerfejbe, ezt ők pontosan tudták, de hogy hogyan lehet olyan kompressziós alumínium öntvényt készíteni nagy sorozatban, és itt ez a hangsúly, a nagy sorozat, ami megfelel a követelményeknek, ezt nem tudták. Ebben a Toyota segített. Túl sokat nem látunk ezzel a pici motortérrel, tényleg csak azok a dolgok vannak ide kivezetve, nívópálca, meg hidrolika olajbetöltő, amik a napi ellenőrzéshez, karbantartáshoz kellenek, de a lényeg, hogy ez egy 24 szelepes boxer 6 hengeres motor, mint általában a Porsche, de már vízhűtéses. És ha nem világos valakinek, miért volt szükség erre a motorra, miért nem maradtak a léghűtésnél, szerettek volna, de mindenképpen egy erősebb, jobb motort kellett készíteni a 911-esben, mint a 993-asnak a motorja volt, és a probléma az volt, hogy szigorodtak, főleg Amerikában, ami elég nagy piac volt, a károsanyag kibocsátási normák, de itt Európában is. A léghűtéses motorral nem tudták már oda növelni a kompresszió viszonyt, nem tudták már emelni a fordulatot úgy, hogy a káros teljesítmény nőjön, de a károsanyag norma maradjon vagy csökkenjen. Ehhez mindenképpen kellett egy vízhűtés. Először abban gondolkodtak, mint a 959-esnél, hogy csak a hengerfejeket vízhűtik, de aztán ezt elvetették és csináltak egy teljesen új vízhűtéses blokkot. Ne menjünk el amellett, hogy sajnos voltak problémák. Voltak problémák, de a gyár mindenre rámozdult és csinálta, és hogyha ezek meg vannak csinálva, akkor egy olyan motort kapsz, tényleg, amit lehet hajtani, lehet rúgni és lehet pályázni. És itt a pályázásnál még kiemelnék egy dolgot, hogy sokan mondják, hogy ennyi hibája van, meg hát nézzük meg a netet, mindenki panaszkodik. Vegyük azért észre, hogy ezeket az autókat nem úgy használják, mint a bevásárló autókat. Ezeket általában rúgják. Főleg aki megveszi fiatal korában, Nyugat-Európában, az azért kilátogat pályanapokra vele, az autópályán tolja neki, néha nem is tudja, hogy bemelegíteni kell, mert hát nem mérnökök vagyunk, hanem gazdag vásárlók, ugye, Nyugat-Európában, és ez okoz. Ez kicsit hasonló, azt szoktam mondani, hogy Miska bácsi a rárólován csak dob egy kis szalmát, azt el van, a versenylónak meg fáslizni kell a bokáját, meg nehogy megfázzon a dereka, meg mit tudom én, tehát a felhasználás is más, meg más a teljesítmény, amit kiveszünk belőle, nyilván akkor a meghibásodásokat is máshogy kell kezelni. Egy szó mint száz, a 996-os modellkódú 911-es egy jó autó, voltak problémái, de megcsinálta, de akárhogy is van, ez még mindig egy 911-es Porsche. A beltérben tipikus Porsche légkör fogad, nem csak ez az illat,
a valódi bőrnek az illata, hanem az elrendezése az egésznek. Viszonylag szűk a vezetőtér, nagyon jó oldaltartású az ülések, bár kicsit kicsik, pláne mai szemmel nézve. Azért ne felejtsük el, hogy ez majdnem 30 éves autó, ami 30 éve jelent meg a piacon, de nagyon adja a műszerfal, és ez tényleg műszerfal, ahol műszerek vannak, falba elrendezve, ahogy a Porsche-nál szokott lenni, és még ma is van középen a fordulatszámmérő, és a műszerek oldalt ilyen kicsit átfedéssel egymáshoz téve. Egy sportos kormány, ez egyébként egy automata váltós változat, és majd erről menet közben fogok beszélni, hogy kormányról vezérelhető, hogy szokták mondani F1-es váltó, nem tudom mitől F1-es, de mindegy. A lényeg az, hogy érezhetően minden arra van kiélezve, hogy jó legyen vezetni, kényelmes legyen vezetni, és sportos, de hétköznapokon is használható autó, és ezt hangsúlyozni szeretném, hogy a 911-es Porsche-nak legyen az az első szériás G-modell, vagy a legújabb 992-es, nagyon jól vezethető a hétköznapokon, jól kilátni belőle, parkolható, tehát nem egy ilyen szupersport kocsi, bár menetteljesítményeit tekintve mindig is akörül volt, de használható. Úgyhogy ennyit így nagy vonalakban a belsejéről, meg a formák, szóval nekem ez nagyon adja, de igazán ez a kocsi akkor él, amikor megy, úgyhogy menjünk vele. Ha annyira megtetszik nektek is az autó, mint nekem, akkor a kocsi.hu-n beírjátok, hogy 996, és nem találtok egyet sem. Tehát elég ritka, azért ritka, mert megvásárolják az emberek, mert mondtam, ez a belépő modell. De hogyha már 911-esre megyünk, akkor a kocsi.hu-n 29 darab van, és a legolcsóbb az egy 997-es, 16 millió 800-ért, utána 18 millió, 19 millió, és innen egész felfelé nagyjából a csillagos égig. A Kocsi.hu új nyereményjátékában most egy autót nyerhetsz. Hallgassd meg a dalt, jegyezd meg az infókat és keresd meg az autót a Kocsi.hu-n. Ha megtaláltad, regisztrálj és te is részt veszel a nyereményautó sorsolásán. Automata váltó. Sokan a fejükhöz kapnak, pedig az automata váltó az a versenysportból jött, akármilyen furcsa. Ráadásul ebben egy olyan 5 HP CTF váltó van, aminek az elektronikáját a Porsche dolgozta át, illetve fejlesztette ki, vagy kérésre készítette el, és az elsők között rendelkezett ezzel az úgynevezett Fuzzy Logic-kal, ami nem más, mint kvázi a kapcsolási pontokat annak megfelelően tolja el, hogy mit csinál a sofőr menet közben a gázpedállal. Tehát nézi a gázpedálnak a változását, és úgy ennek megfelelően a kapcsolási pontokat meghatározza. Ez azt jelenti, hogy például amikor én reggel jöttem ide a forgatási helyszínre, mint a nagypapa, 8,8-as átlagfogyasztással, úgy lebutult az autó, hogy alig bírtam visszaváltatni, ami alapvetően nem baj, mert nyomatékból nagyon jó megy ez a motor. Ugye 3400 köbcenti nyomaték van, 300 lóerő, semmiből nincs hiány, de másrésztről pedig, hogyha csinálok egy ilyet, 3-szor megnyomtam a gázpedált, ilyenkor már tartja fent, hogy fent maradjon a fordulat, hogy mindig akciókész legyen a gép. És ez nagyon klassz, mert hogyha például előzni akar az ember, nem kell kickdown csinálni, csak csinálsz 3 ilyen gyors nyomást a gázpedálon, és tehát már most se vált vissza, ott tartja 3000-en, most hogy fékezek, meg lelassítok, természetesen visszavált, de ott tartja 3000-en a fordulat, illetve felvált, ott tartja a fordulatot, hogy mindig tetrekész legyen
3,4-es motor. A futóműben tulajdonképpen semmi különleges nincs, csak egy Porsche hangolás, csak egy olyan futómű karakterisztika, egy olyan lengéscsillapító karakterisztika, ami miatt az egész autó úgy érződik, mint a go-karttal mennél. Nagyon jó, nagyon jó. És ugye ez az érzés fokozza az, hogy rövid a rugóút, tehát itt nincs karosszéria dőlés. Azt gondolom, hogy egy 124-es Mercedes futómű tervezője ilyenkor felnevet, hogy könnyű jó futóművet csinálni úgy, hogy 3 centi a rugóút, még a 124-es Mercinek meg van 15-20 centi rugóútja, és mégis jó marad a geometria. Na mindegy, a lényeg, hogy itt tulajdonképpen arról van szó, hogy egy nagyon jó kitalált futóműve van ennek az autónak, és különböző trükkökkel, amiről már beszéltem, az eltérő felni, meg a aktív aerodinamika, ezzel kompenzálják ezt a far nehézséget, ami egyébként nem olyan zűrös, mert ez a motor, ami az M96-os, ez ugye eléggé könnyűfém motor, az egész viszonylag könnyű. Sajnos, mivel a 996-os Porsche már túl öreg ahhoz, hogy leasingelni lehessen, megnéztem, hogy körülbelül mennyi egy mostani 911 Carrera ára, ami 146 000 euróra átszámolva 56 834 000 forint lenne, úgyhogy megnézzük az autóhitel.hu kalkulátorán, hogy ez hát hogy néz neki, hogyha mi ezt leasingelni szeretnénk. Ugye a teljes vételárunk 12 millió helyett, hogyha engedi a telefonom is, akkor 50, hát szerintem egy 57 milliót nyugodtan beírhatunk. Az körülbelül korrekt, gyártási év 2025, személygépkocsi, társaságként vesszük fel, nem hiszem, hogy Porsche-ra van akció, de azért megnéztem, nincsen természetesen, nyílt végű leasingként, és a kezdő leasing díj 11 400 000, szerintem egy Porsche vásárlásánál ez egy elfogadható összeg, így ugye a finanszírozott összegünk 33 481 890 forint lesz, és nézzük az ajánlatot, a nettó törlesztünk 546 140 forint lenne, nyilván ez maximum akkor éri meg, hogy ezt valaki cégesen veszi fel, és 7,3% a THM, és az összes törlesztőnk így 32 768 370 forint lenne. Lehet, hogy nem a leggyorsabb, de összességében az, hogy egy ilyen mechanikát irányítasz, például ez a szervókormány, ez is, ugye ez még nem elektromos, ez még rendes szervó, mintha nem is szervó lenne, és ezt a legjobb értelemben mondom, könnyű tekerni, de valahogy így kanyarba, ahogy kezdesz kigyorsítani, érzed a visszatérítő erőt rajta, érzed a csúszás határt, nagyon jó. Szóval ez az, most van itt egy kis üres rész, csak hogy nézzétek meg egy ilyen gyorsulást egy rendes automata váltóval. Hihetetlen jó. Kipörög, persze, traction control fogja, ami egyébként ez a TC, ugye a traction control, ez pontosan ugyanaz, mint a későbbi modellen, a facelift után a PSM, a Porsche Stability Management, csak ekkor még a marketingesek azt mondták, hogy jó lesz egy TC feliratnak is, de ugyanúgy ez a traction control ugyanúgy a stabilitásba is beleszól, tehát kvázi ESP ugyanúgy van az autón, és később ezt a kettőt összefoglalták, és PSM, vagy Porsche Stability Managementként árulták, és reklámozták a dolgot, de ez már ugyanaz, nem csak egy sima kipörgésgátló, hanem egy ESP. De most elhallgatok, és hallgassátok a motorhangot. Annyira ott van az úton, úgy be lehetne fésülni ezekbe a kanyarokba. Már el is szoktunk ezektől a szívó motoroktól, mert ugye ez egy sima szívó motor, itt nincs turbó, nincs kompresszor, itt nincs semmi, csak egy jó motor van, egy viszonylag forgós, nagy lökettérfogatú jó motor. Persze, ha valaki kívánja, akkor át lehet tenni manuálba, és a kormányról működtetni a váltót.
akár jobb, akár bal hüvelykújjal. Azért kicsit lassabb már ez, mint a mai PDK-k, de még mindig azt mondom, ez egy nagyon jól felprogramozott, nagyon jó automataváltó. És azt gondolom, hogy bárki vezeti ezt, nem mondhat mást, mert ez tényleg egy jó váltó. Kézről, tehát manuál módba kézről vezérelve nem annyira tuti, mert picit késlekedése van a váltáshoz képest, tehát nem lehet vele olyan gyorsan, de azt mondom, nem is kell, hagyni kell, hogy az automata váltson. Ha kicsit sportosabbat megyünk, vagy akár tegyük fel, hogy elmegyünk pályanapra automataváltós autóval, mert hát miért ne, akkor előbb-utóbb úgyis átveszi azt a kapcsolási ritmust, azt a gyors váltásokat és gyors visszakapcsolásokat, ami kell egy pályán, mert gyorsan tanul az elektronikája. Ez pont 91 volt. Egyébként a végsebessége 280, és nincs okunk feltételezni, hogy nem futná meg, mert tehát vehemensen gyorsít. Meg hát egy erős motor, most nincs mit csináljak, de most ezzel a 3-4 gyorsítással itt a átlagfogyasztás 8-8-ról egyből elment 11 hétre, ami azt jelenti, hogy azért ez az autó nem arra van kitalálva, hogy egy ilyen 8-8-as fogyasztást produkáljon az ember vele, de nem is kell, most csak hülyéskedek ezen a fogyasztáson, de ez az autó nem arról szól, és egyszerűen hihetetlen. Ez az érces hang, nincs olyan hangszóró a világon, amiből ez a hang így ki tud jönni. Nagyon jó. És így 3000-es fordulatról is elnyúlik szépen, meg nagyon jó. Erre nem lehet mit mondani, tehát ezt mérnökök csinálták olyan embereknek, akik szeretik az autót, szeretik az autózást, és nincs mit mondani. Ez nagyon jó. Nehéz ezt közúton bemutatni, mert igazán ez pályára való ez a kocsi. De közúton is megállja a helyét, és igazán ez adja a nagyszerűségét, hogy pályán és közúton is megfelelő. És nézd meg, 1800-as fordulaton megyünk fel a dombra, és tartja a sebességet, és innen nézd meg, 1800-ról tudok gyorsítani fel vele szépen. Nem kell állandóan ordítatni, mert pont ez a jó egy erős motorban, hogy nem kell ordítatni, hanem megy. De ha azt gondolod, hogy gyorsabban kell menni, ennyi. Gyönyörű, gyönyörű. Én legszívesebben reggeltől ezt csinálnám egy lezárt úton, ide-oda pörgetni, menni, hallani ezt a hangot, mert ez fogy el, és ezt teszi ezt az autót is drágává, keresetté és hobbiautóvá, ez a hang, meg ez a mozgás, meg ez a kormányreakció, meg ez az egész, ami itt körülötted van. Szóval mindenkinek csak azt tudom javasolni, valahogy van módja, szereti az autót, és van módja valahogy kipróbálni egy 911-est, akármelyiket, azt helyezze be úgy nagyjából abba a korba, amikor azt készítették, amelyik kornak szólt, és azt fogja mondani, hogy ez igen, ez frankó. Mint ahogy én is ezt mondom, ez igen, ez frankó. Ha pedig ti is azt mondjátok, hogy ez igen, ez frankó, akkor létszik, nyomjatok egy lájkot, és kommenteljetek is, kíváncsi vagyok, mi a véleményetek, akár erről a 996-os tükörtojás lámpás Porsche-ról, egyébként pedig iratkozzatok fel a The Zone csatornára, és valamikor hamarosan jövök egy másik Porsche teszttel, az már egy léghűtéses lesz, és így csapongok ide-oda a sorozatba, de egyet megígérhetek, és vegyétek ezt majd rajtam, kérjétek számon, hogy az összes, mind a 8 modellt be fogom mutatni, és el fogom mondani, mi a jó benne, mi a nem jó benne. Ahogy ennél is elmondtam, ott is el fogom. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy végignéztétek, és
Nagyon remélem, hogy egy picit át tudtam adni azt a jóságot, ami ebben az autóban van. Búcsúzom tőletek, sziasztok! Peti is búcsúzik, a két Peti, akik segítettek nekem, illetve felvették ezt a videót. Köszönöm, sziasztok! Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!